Adolf Hitler, Josif Sztálin vagy Mao Zedong, melyik diktátor nevéhez fűződik a legtöbb gyilkosság? Az emberiség történelme során számos olyan vezetővel találkozhatunk, akik nem csupán politikai hatalomra törekedtek, hanem a történelem legsötétebb fejezeteit is megnyitották kegyetlen diktatúráikkal. Háború, éheztetés és egyes népek teljes kiirtása volt számukra a cél. De mi is vezethetett ezekig a borzalmas tettekig, és milyen következményekkel jártak milliók lemészárlása? Kik azok, akik a legtöbb ember haláláért felelősek? A mai videóban fényderítünk ezekre a kérdésekre. Negyedik. Tojo Hideki. Tojo Hideki a japán történelem legvéresebb vezetője. 1884. december 30-án Tokió közelében született egy katonacsalád gyermekeként. Apja példáját követve ő is ezt a pályát választotta. Felvételizett a császári kadétiskolába, ahol kiemelkedő eredménnyel végzett, így az 1910-es évek elején vezérkari tiszti képzésre jelentkezhetett. Gyorsan emelkedett a ranglétrán, 1924-ben őrnagy, 1928-ban ezredes, 5 évvel később pedig már tábornok lett. 1940-ben Japán hadügyminiszterévé választották. Ő kötötte meg a 3 hatalmi egyezményt a náci Németországgal és a fasiszta Olaszországgal, és ő beszélte rá a japán császárt, hogy Japán támadja meg az Egyesült Államokat. Tojo szinte diktatórikus hatalmat épített ki, megszerezte a miniszterelnöki pozíciót, sőt, ő lett Japán oktatásügyi és belügyminisztere is. Tevékenysége alatt a Szigetországban erősödött a nacionalista és háborúpárti propaganda. Nagy hangsúlyt fektetett a nemzeti érzelmek felerősítésére és a háború népszerűsítésére. A kezdeti sikerek után sorozatos katonai kudarcok követték egymást, amelyekre a japánok nem tudtak érdemi választ adni. A császár látva tehetetlenségét, Szaipan eleste után 1944. júliusában lemondatta Tojót. Ezt követően Japán kapitulációjáig visszavonultan élt, de 1945. szeptemberében a Szigetországot megszálló amerikai erők főparancsnoka MacArthur tábornok utasítására, mint háborús bűnöst őrizetbe vették. Elfogása előtt sikertelenül próbált meg öngyilkosságot elkövetni, Tokióban bíróság elé állították, ahol a háború kirobbantásával és háborús bűnök elkövetésével vádolta meg a Távol-Keleti Nemzeti Katonai Törvényszék. 1946. április 29-én hivatalosan is vádat emeltek ellene, május 5-én pedig kezdetét vette a tokiói per, amely 2 éven át tartott. Ennek során bírái bűnösnek találták, halálra ítélték, és 1948. december 23-án 6 társával együtt kivégezték. Hideki Tojo 5 millió ember haláláért tették felelőssé. Második Lipót belga király. Második Lipót elsősorban a Kongói Szabadállam néven ismertté vált afrikai gyarmat megszerzése és könyörtelen kizsákmányolása révén ismert. A 19. század utolsó évtizedeiben Európa nagyhatalmai között kibontakozó verseny, mely Afrika felosztásáért folyt, az Afrikáért folytatott versenyfutás néven vált ismertté. Ebben az időszakban Belgiumot második Lipót vezette, aki 1865-ben sajnálattal tapasztalta, hogy hazája nem osztja az ő lelkesedését a tengeren túli megye kialakításának ötleteivel kapcsolatban. Miután az 1884-85-ben megtartott berlini kongresszuson az európai nagyhatalmak elismerték Lipót területre tartott igényét, 1885-ben létrejött Kongó szabadállam. Kongó legnagyobb kincsének ekkoriban az elefántcsont és a nyersgumi számított. Világszerte egyre nagyobb kereslet mutatkozott irántuk. Miután az ezen árucikkekhez kapcsolódó tevékenységeket állami monopóliummá tették, Lipót gyarmati tisztviselői és az állammal szerződésben álló koncesziós társaságok képviselői mindent megtettek annak érdekében, hogy a lehető legnagyobb haszonra tegyenek szert a rabszolgaként dolgoztatott kongóiak munkaerejét felhasználva. A közösségeknek a fenti javakból, valamint olykor élelmiszerekből is
meghatározott mennyiséget kellett beszolgáltatniuk, ám a kvótát a legtöbb esetben úgy szabták meg, hogy azt szinte lehetetlen volt teljesíteni. A rabszolgákat gyakorta korbáccsal serkentették keményebb munkára. A kidolgozott protokoll szerint a nem megfelelően viselkedő munkásokra 20 ütést kellett mérni a sikott nevű, vízilóbőrből készült verőalkalmatossággal. A sanyarú helyzetük ellen lázadókat egyszerűen lelőtték, házaikat felégették, és a megtorlás olykor egész családokat vagy közösségeket érintett. A kongóiak nem csak otthonaikat, hanem élelmiszer forrásaikat is elvesztették. A katonák gyakran addig tartották étlen szomjan, túszokként kezelve a nőket, gyerekeket és időseket, amíg a férfiak nem gyűjtötték össze az elvárt gumiadagot. Becslések szerint nagyjából 10 millió ember haláláért volt felelős második Lipót, amely a kongói terület lakosságának csaknem fele volt. Második, Adolf Hitler. Az Adolf Hitler által vezetett harmadik birodalom és a vele összefüggő események, különösen a holokauszt, mélyen sötét és tragikus fejezetei az emberiség történelmének. Hitler a náci Németország vezetője volt 1933 és 45 között, és politikai, ideológiai szempontból az egyik legmegosztóbb és sötétebb karakterek közé tartozik. Hitler a nacionalizmust, a fajelméletet és az antiszemitizmust erősítette, és elindította Németországot a második világháborúba. A holokauszt pedig az a szörnyű tragédia, amely során 6 millió európai zsidó vesztette életét az általa vezetett rezsim koncepciós tervének eredményeként. Hitler és a náci rezsim a zsidóság elleni gyűlöletet és rasszista ideológiát terjesztette, ami végül az emberek millióinak szenvedését és halálát eredményezte. A koncentrációs és haláltáborokban emberek milliói haltak meg kínzások, kivégzések és az élettel való embertelen kísérletek következtében. A holokauszt a történelem egyik legszörnyűbb bűncselekménye, amely örökre megváltoztatta a világ felfogását az emberi méltóságról és a toleranciáról. Hitler a Mein Kampf című könyvében fogalmazta meg először antiszemita nézeteit és a fajelméletet, miszerint az emberek 4 kategóriába sorolhatók. Az első kategória, az áriák, a felsőbbrendű népeket jelentette. Ide főleg germán népek tartoztak, mint a németek és az északi népek, vagyis a norvégok, svédek és dánok. A második kategória a megtűrendő népeket tartalmazta, ezek a latin népek, mint például spanyolok, olaszok, portugálok voltak, de ide tartoztak a japánok is. A harmadik kategória a szolganépeket tartalmazta, ide elsősorban a szlávokat sorolta. Végül a negyedik kategória tartalmazta a szerinte kiirtandó fajokat, a zsidókat és a cigányokat. Ezen népek kiirtására koncentrációs táborokat létesített, ahol vagy egyszerűen csak megölték az embereket, vagy halálukig dolgoztatták őket. A leghírhettebb ilyen táborok Auschwitz-Birkenau és Dachauban voltak. Hitler megfogalmazta a Lebensraum, azaz élettér ötletét is, miszerint Németországnak keleten ki kell írtania az ott élő elsősorban lengyel népeket, és helyükre németeket kell telepíteni. Ezek az elképzelések sajnos a gyakorlatba is átültetésre kerültek, így történhetett meg közel 10 millió ember kiírtása. Első, Josif Sztálin. Josif Sztálin, a Szovjetunió vezetője, a 20. század egyik meghatározó és ellentmondásos alakja volt, akinek hatalma alatt tragikus népirtások és politikai üldöztetések hoztak szenvedést milliók életében. Sztálin 1922-től egészen 1953-ig irányította a Szovjetuniót, és politikájának alapja a kommunista elvek radikális érvényesítése volt. Az egyik legtragikusabb periódus a nagy tisztogatások voltak, amelyek során Sztálin ki akarta iktatni politikai ellenfeleit és a potenciális veszélyforrásokat. Milliók váltak áldozattá politikai vádakkal, amelyek gyakran teljesen alaptalanok voltak. Az érintettek elítélését követően súlyos büntetések, kényszermunka és kivégzések vártak rájuk. A népirtás másik tragikus dimenziója a kollektivizáció során keletkezett.
A parasztoktól elvették a földeket, és összevonták azokat a szovjet mezőgazdasági kolhozokban. Ennek következtében éhínség pusztított, milliók veszítették életüket az élelmiszerhiány következtében. Sztálin uralma alatt létrejött gulágrendszer, azaz a munkatáborok hálójának létrehozása tovább fokozta a szenvedést. Politikai ellenfeleket, kritikusokat és más vádak alapján embereket zártak ide, ahol embertelen körülmények között éltek, sokan életüket vesztették.